Olyan családból származom innen a városból, akik orvos család, tulajdonképpen minden rokonom egészségügyi dolgozó. Egy orvos családban sok-sok történet kering, és szülésekkel kapcsolatban is voltak történetek, amiket ugye én hallottam tinédzserként, a saját édesanyám történeteit is hallottam. Ezek rám is hatottak, tehát hogy ezek ugye medikalizált történetek voltak. Úgy hatottak rám, hogy azt hittem, hogy van egy képem a szülésről, vagy szóval, hogy amit én tudok, az a szülés, olyannak kell lennie. És van ebben egy olyan aspektus is, hogy ez anyukámmal kapcsolatban és velem kapcsolatban is feljött, hogy a nevünk ismerős itt a városban, tehát kicsit az is, hogy ne hozz szégyent a családodra, akár szülés közben is. Szóval így indultam, és 20 éves voltam, és sikrekkel voltam várandós. Szóval a lényeg, hogy 35 hetes várandós voltam, és akkor egy éjszaka azt éreztem, hogy akkor már nagyon-nagyon várandós voltam, tehát hogy azért ez már nehéz volt a vége. Egy éjszaka egyszer csak éreztem egy ilyen nagyobb rugást, és azt, hogy elfolyik a magzatvíz. Az tényleg ugyan igazi magzatvíz elfolyás volt, tehát egy ilyen jó nagy svung. Ez volt hajnali 4 órakor, és értem jött egy mentő. Tehát mondták, hogy azért 35 hetesek, és ráadásul ikrek, szóval mindenféleképpen álljak 4 kézlábra addig, vagy feküdjek le, így vártam a mentőt, és akkor bevitt a mentő az intézménybe, és ott aztán a következő 13 órában tulajdonképpen minden megtörtént velünk, ami akkoriban szokás volt. Történt egy beöntés, egy borotválás, és aztán utána ott úgy el voltunk egy ideig, tehát egész konkrétan még a következő 6 óráig. Ez ugye azt jelenti, hogy valamikor délelőtt 10 körül járhattunk, de olyan igazi fájások nem voltak. Mondta nekem a szülésznőm, hogy hát én még nagyon mosolygok, még nagyon beszélgetek, ez úgy annyira még nem annyira jó, vagy hát szóval, hogy nem látszik igazi haladás, úgyhogy akkor itt megkaptam az oxitocint. Ott az nagyon durva volt ez a rész. Tehát én, hogy mondjam, jó kislány voltam. Ezt így talán ki lehet mondani, tehát nagyon, nagyon fegyelmezetten viseltem el ezeket a fájásokat, a férjem ott volt mellettem, fogta a kezemet, de ezek így, hát utólag azt mondhatom, hogy elég rémesek voltak. Úgyhogy utána volt még 2 másik szülésem, ahol ugye oxitocint nem kaptam, tehát van alapom, amihez viszonyít csak. Akkor ugye nem volt még. És hál' Istennek jól reagáltunk mindannyian az oxitocinra, úgyhogy tulajdonképpen a lányok azok természetes úton megszülettek 4 órával később. Abban az intézményben kevésbé gyakori az ikerszülés. Szóval, hogy szerették volna látni sokan. És hát nyilván ez az abszolút klasszikus kőmetsző, kengyelbetett lábakkal, gátmetszés, ugye utólag tudom persze, hogy ez egy protokoll, hogy a kisméretű babáknál gátmetszést csinálnak. Erről mondjuk például tájékoztatást, vagy előzetes jelzést nem nagyon kaptam. Tehát tényleg abszolút klasszikus szülésvezetés volt. 35. hétre születtek, tehát nem tudtuk, hogy lesz-e légzéstámogatásra szükségük, vagy nem. Úgyhogy nagyon gyorsan elvitték mind a kettőjüket. Tehát, hogy így megmutatták, és aztán már szaladtak is velük tovább, tehát nem kaphattam meg őket kézbe, vagy a férjem sem kaphatta meg őket kézbe, aranyóra se volt semmi, de ezt természetesen tudom utólag, hogy ez ennek indoka volt. Nem volt szükségük légzéstámogatásra egyébként. Tehát hála Istennek jól voltak, ettől függetlenül egyébként 2,5 napot inkubátorban töltöttek. És hát ha jól számolom, körülbelül 16 órával a születésük után láttam őket először. És hogy az is fontos elmondanom, hogy sajnos nem sok tájékoztatást kaptam róluk az alatt a 16 óra alatt. Tehát, hogy levittek az osztályra, ettem, és utána abszolút azonnal el is aludtam. És akkor emlékszem, hogy felébredtem, és hát ugye gátmetszést kaptam, tehát alig tudtam kikelni az ágyból, kivonszoltam magamat egyedül a fürdőszobába, ott iszonyatos állapotban voltam, tehát ekkorára voltak dagadva a melleim, és a gátmetszés miatt alig tudtam mozogni.
És akkor utána váltottam hálóinget, és vártam, hogy hozzák őket. És nem hozták őket. És akkor kérdeztem a csecsemős nővért, hogy az enyémek hol vannak, és persze ez lehet, hogy utólag, csak én nem emlékszem a válaszra, tehát lehet elmondta, de hogy ott csak annyit értettem meg, hogy nem tudja, hogy hol vannak. És ez emlékszem rá, hogy ez valami félelmetes érzéseket keltett bennem, hogy hol vannak a gyerekeim. Tehát ez az abszolút ilyen abszolút ilyen kezdetleges emlős érzések, hogy most azonnal hol vannak a gyerekeim. És tulajdonképpen hálóinkben így végigmásztam a folyosón, és akkor ott így megtaláltak valahogy, és ugye kérdezgettem, hogy hol vannak a gyerekeim, és akkor végül is bevittek hozzájuk az inkubátorhoz, és akkor ott láttam, hogy akkor így hogy vannak, meg hogy inkubátor, és hogy bátorítottak, hogy be lehet nyúlni, és meg lehet őket simogatni. Úgyhogy aztán ott ültem velük. Ami egy nagyon nehéz történet, és a mai napig fáj nekem, az az, hogy 11 éjszakán keresztül a szobám pont a csecsemős osztály mellett volt, tehát egy fal választott el engem a csecsemős osztálytól, és ugye a csecsemős osztályról 11 éjszakán keresztül hallgattam a babáknak a sírását. Ez rémes, tehát a mai napig hallom a fülemben, hogyha felidézem, és hogy tudtam, hogy az én 2 gyerekem is ott van. De aztán hazajöttünk, és minden szépen rendeződött, és egyébként büszke voltam magamra. Másfél évesek voltak az ikergyermekek, amikor úgy döntöttünk, hogy legyen testvérük. Úgyhogy lett testvérük, és vele azért már tudatosabb voltam, mint első alkalommal. Szóval itt már nagyon sokat olvastam a szülésről, igazából annyi kívánságom volt tulajdonképpen a szülészorvoson felé, ezt el is mondtam neki többször is, hogy most szeretnék gátvédelmet, ha lehet. Mert hogy azért a gátmetszés az elég durva volt az első alkalommal, tehát ott 3 napig alig tudtam leszállni az ágyról, meg utána visszaszállni az ágyra, nagyon fájt, nagyon nem volt jó, és szerettem volna elkerülni másodjára. Ezen kívül más kívánságom nem nagyon volt. A fiamnak a születése az fáját, tehát kontrakciókkal indult, teljesen időben, tehát 39. héten született, akkor lefeküdtem aludni, és akkor úgy éjfélkor úgy felébredtem egyre, hogy ez már úgy nem tréfa. Tehát, hogy akkor éreztem azt, hogy oké, ebből most lesz valami. Beültem a kádba, hogy gyújtottam magamnak gyertyákat, és akkor úgy el voltam ott olyan hajnali 4-ig a kádban. Nagyon szuper volt, így lubickoltam. És aztán olyan hajnali 4 körül volt az, hogy akkor már olyan 5 percesek voltak, és emlékszem rá, hogy ott kiszálltam a kádból, volt rajtam egy köntös, és akkor úgy ott megálltam ott a foteleknél, meg a komódnál, úgy kicsit így rátámaszkodtam, és akkor úgy hintáztattam magamat, és nagyon jól el voltam. Igazából teljesen élveztem a dolgot. És aztán volt egy kontrakció, amikor úgy azt éreztem, hogy hoppá, oké. Na, akkor most van itt az ideje, hogy most már azt hiszem, hogy rá kéne kanyarodni a kórházi témára, induljunk el. De lehet, hogy akkor azért már elég erősen benne lehetem ebben a módosult tudatállapotban, mert így felébresztettem a férjemet, és mondtam neki, hogy te még maradj el, én most elindulok a kórházba. És így emlékszem, hogy így nézett rá ilyen nagy szemekkel, de hogy ugye hát valakinek vigyáznia kellett a 2 idősebbre, és úgy voltam vele, hogy ez biztos lesz még egy kis idő, én most elindulok a kórházba, aztán majd gyerekérlek utánam, hogyha nagymamának le tudtad adni a 2 idősebb gyermeket. És így is lett, tehát én hívtam egy taxit, és betaxiztam a kórházba, ahol is aztán a felvételnél kiderült, hogy 4 újnyi, és mondta az orvosom, hogy hát ebből egy órán belül gyermek lesz nagy valószínűséggel. És akkor viszont az férjemnek szóltam, hogy na, akkor most nagyon gyorsan gyere, jó? Úgyhogy ez tél volt, és nagy hó volt egyébként, tehát hogy ő végigfutotta az utat a nagy hóba. És egyébként nagyon szépen alakult ott minden, az 1 óra az eléggé el van mosódva. Tehát ebből tudom így utólag, hogy nagyon erősen módosult tudatállapotban voltam már akkor, és ez egy nagyon szép szülés volt tulajdonképpen, tehát a szülésznő is egy nagyon kedves valaki volt, az orvosom is, tehát hogy
ők ketten voltak bent, tehát nem tényleg egy fél stáb, mint az ikergyermekeimnél. Letekerték a villanyt, tehát félhomály volt, és nem kellett kőmetszőben lenni, vízszintesben voltam, és akkor az orvosom annyit mondott, hogy a lábamat tegyem ide a vállának. Előtte még volt egy burokkelpesztés, és akkor utána így született a fiam tulajdonképpen. Tehát igaz, hogy fekve, de ilyen nagyon szépen. Az egyetlen fájdalmam ezzel kapcsolatban, hogy a gátmetszéses kérésemet, tehát a gátvédelmes kérésemet azt nem teljesítették, tehát kaptam másodjára is egy gátmetszést. Ezt is igazából túlzottan sok előrejelzés vagy engedélykérés nélkül, tehát hogy az ott egy nyisz volt és kész. Ezt akkor nem is nagyon realizáltam, vagy csak úgy félig meddig. És a fiamnál azt kértem, hogy ő kerüljön azonnal merre. De utólag tudom, hogy azért nem volt teljes igazi aranyóra, amit vele tölthettem, mert hogy végül is nagyon gyorsan elvágták a köldögzsinort, elvitték, megmérték, letörölgették, tehát még valami kis ruha is volt már rajta, meg ilyen kis takaró, mikor visszakaptam. Tehát fogalmam nincs, hogy az mennyi idővel volt azután, hogy kibújt, egy olyan 10 perc körülbelül. De hogy én azt ott a Mennyországnak éltem meg, hogy ezzel a gyermekemmel nem lettem szeparálva, tehát hogy ő mégiscsak a karomba került, ha 10 perccel később is, meg megmosdatva, meg elvágva, meg minden, de hogy mégiscsak ott volt. És utána ott 2 órán keresztül a férjemmel így gyönyörködtünk benne, és ez fantasztikus volt, nagyon, nagyon más volt, mint az első szülés. És egy nagyon nagy diadalnak is éltem ezt meg, hogy hát azért tulajdonképpen 4 újnyival beérkezni a kórházba, előtte így teljesen nyugisan végigcsinálni egy vajudást, az azért nem volt rossz. Egy fájdalmam volt, ez a gátmetszés volt, hogy ott is ugyanez volt, hogy így úgy éreztem magam, mint egy hadirokkant utána. Szóval nem tudtam rendesen mozogni, nem tudtam lemászni az ágyról. Szóval, hogy egy ilyen nagyon ambivalens érzés, mert hogy tudom azt, hogy egyébként az orvosom abban a kórházban abszolút természetességpártinak számított. Ezek a dolgok, hogy letekerte a villanyt, hogy nem kellett a lábamat a kengyelbe rakni, hogy ezekkel ő jót akart nekem, és egyébként jó is volt. Ez az egy gátmetszéses dolog volt az, ami így aztán úgy maradt meg, hogy ezt úgy nem szeretném, köszönöm, legközelebb. De hát akkor még szó se volt legközelebbről. Tehát, hogy akkor örültem, hogy 3 év alatt született 3 gyermekem, és azt gondoltuk, hogy ezzel tulajdonképpen a családunk teljes. És akkor most előre ugrok 6 évet az időben. Akkor is a férjemmel így hosszas beszélgetések után úgy döntöttünk, hogy legyen 4. gyermekünk. És emlékszem rá, hogy nyaraltunk, egy barátnőm kölcsönadta a házát, vagy kölcsönadták a házukat Budapesten, és ott ennek a barátnőmnek 6 gyermeke van, és ott leemeltem a polcról egy könyvet, még akkor nem tudtam, hogy várandós vagyok, ami Ájna May Gaskinnak az Útmutató szüléshez című könyve. Csak úgy kíváncsiságból. És az este volt, és arra hajnalodott rá, hogy én tulajdonképpen egy ültőhelyemben kiolvastam azt a könyvet, és emlékszem rá, hogy hajnalodott, és azt éreztem, hogy fú. Tehát egy olyan rálátást kaptam arra, hogy mi is a szülés, meg milyen is lehetne a szülés, hogy igazából a mai napig így beleborzongok, szóval, hogy kaptam egy olyan ablakot azáltal a könyv által, ami igazából egy ilyen katartikus ablak volt, hogy hát ezt így is lehet, vagy így is lehetne. És azt kell, hogy mondjam, hogy kicsit azért átértékeltem nyilván ennek a könyvnek a tükrében mindkét előző szülésemet, amiket nem éltem meg rosszul, de hogy tudtam, hogy melyek azok a pontok, amiket ha esetleg még lenne gyermekem, akkor most másképp csinálnék. És aztán utána hát egy héttel később lett egy pozitív tesztem, és ezt valahogy olyan sorsszerűnek éreztem. Szóval ott az a várandóság ezzel a könyvvel indult tulajdonképpen,
És aztán hát választottam a jól ismert utat, tehát elmentem terhesgondozásra, ugyanez az orvos gondozott, aki eddig is, és ami egy nagyon érdekes történet volt, hogy valahol a 18.-19. hét körül elkezdtek rémálmaim lenni éjszaka. Ilyen irreális módon bántottak álmomban, elvették a gyerekeimet tőlem, a babáimat, mindig szültem álmomban, és mindig elvitték őket. Rémes volt. És akkor ott azért úgy magamba kellett néznek, hogy most ez mitől van, miért élek át én ilyesmit. És aztán végül is az ire a pontot azt tette fel, amikor leültem az orvosommal beszélni, ez valahol a 23. hét táján volt, és emlékszem rá, hogy akkor így mondtam neki, hogy szeretnék vele egy kicsit beszélgetni, és akkor azt mondta, hogy jó, akkor menjünk ki, és akkor kiültünk a váróba, és akkor ültünk ezeken az ilyen narancsága műanyag székeken, és ott előadtam neki azt, hogy hát, hogy én most, ha lehet, akkor azt szeretném kérni, hogy ne legyen rajtam állandóan NST, meg szeretnék választott kitolási testhelyzetet, meg szeretnék gátvédelmet, meg szeretnék aranyórát. És emlékszem rá, hogy úgy nézett úgy rám, és úgy láttam rajta, hogy ez így, tehát így abszolút. Szóval, hogy főleg egyébként a választott kitolási testhelyzet volt ez, amikor úgy láttam így ezt a lehúzódó redőnyt. Illetve annyit mondott, hogy az NST az nem opcionális, tehát hogy az kell és kész, az nem. A választott kitolási testhelyzet az szóba se került. Tehát, illetve olyan szinten került csak szóba, hogy annyit mondott, hogy mi van, hogyha szanaszét repedek, és akkor ő hogy stoppol engem össze. Meg hogy mit fog szólni a férjem, hogyha ez történne. Tehát, hogy ez a mondat is elhangzott. És akkor ott én nem kezdtem el vele veszekedni, hanem egyszerűen hazamentem, és így leültem, és azon gondolkoztam, hogy 36 éves vagyok. Az utolsó gyermekem születése óta én megtanultam nemet mondani. Munkahelyen is, családban is. Nem akarok megfelelni már senkinek sem igazán. Úgyhogy most itt van ez a pont, amikor itt is fogok mondani egy nemet. Meg volt benne egy olyan is, hogy tudtam, hogy újra lányom lesz. És volt bennem egy olyan, hogy én most szeretném, hogyha ez a lánygyermek, ez másképp születne meg. Szülessen meg méltó módon ez a gyerek. És akkor elkezdtem kérdéseket feltenni, beléptem az otthonszülős csoportba, magyar otthonszülős csoportba, és ott elkezdtem kérdezgetni, és ott nagyon gyorsan találtam is olyan bábát, aki lejön. És elmentünk a férjemmel a szülésfelkészítőjére, és ott így azt éreztem, hogy minthogyha valami párhuzamos valóság volt, nyílt volna meg, amikor elmentünk oda, mert hogy abszolút kompetensnek tekintettek minden tekintetben, megválaszolták a kérdéseinket, nem lehetett butát kérdezni. Egyáltalán lehetett kérdezni. Hát, hogy ez így nem volt így ellegyintve, hogy jó, kérdezzél nyugodtan, de amúgy az fog történni, amit én akarok. Tehát, és ő szánt ránk időt, és higgadt volt, és szeretetteljes, és nagyon, nagyon azt éreztem, hogy az emberemre találtam. A férjem is ugyanezt érezte, hála Istennek. És akkor eldöntöttük, hogy ez a 4. gyermek, ő másképp fog megszületni, ő otthon fog megszületni, és pont. Azért mondom ezt, hogy pont, mert hogy ugye egy egészségügyi végzettségű család, és én akkor hát őszinte voltam, és elmondtam ezt egy-két embernek, és ebből aztán ugye lett egy csomó komoly beszélgetés, meg konfliktus is, de itt már azért ragaszkodtunk a saját elképzelésünkhez. Az a szülés az szintén fájásokkal indult, tehát kontrakciókkal, egy gyönyörű májusi hajnalban egyébként. Ugye, nagyobb gyermekeim láttak engem még néhány kontrakció erejéig, akkor a férjem úgy fogta őket, és a nagymamához elvitte őket, közben megelkezett a dúlám, tejáztunk, és aztán elindultunk az Akácosba sétálni. És akkor ott sétálgattunk, és
és amikor éppen jött egy kontrakció, akkor így rádöltem a vállára, akkor megfogott, akkor így csöndben ringatóztunk egy kicsit. És aztán mire vége lett a sétának, ugye pont visszaértünk a házhoz, és akkor pont akkor érkeztek meg a bábák, meg a férjem is így egyszerre. Szóval, hogy volt egy megtorpanásom, annak ellenére, hogy tudtam, hogy kik érkeznek hozzánk, és bíztam bennük, és ismertem őket, de hogy az előző 2 szülés kapcsán azt hiszem, hogy talán volt egy ilyen feldolgozatlan dolog bennem, vagy egy ilyen tudatalatti félelem, hogy most akik megérkeznek, azok mégiscsak meg fogják mondani, hogy mit kell csinálni. Tehát, hogy kvázi le leszek uralva, vagy szóval, hogy meg fogják nekem mondani, hogy mit kell csinálni, és nem mondták meg, tehát mértek egy szívhangot, és utána ilyen csöndben leültek a nappaliban a földre, meg úgy nagyon csöndben ellettek, és olyan kedvesen, olyan csöndben mondták nekem, hogy mi azért vagyunk itt, hogy neked jó legyen. Az fog történni, amit te szeretnél. És ez a mondat úgy teljesen így ellazított, és akkor azt mondtam, hogy na jó, akkor még sétálok egyet a férjemmel. De most már nem mentünk be az erdőbe, tehát kimentünk az erdő közelébe, az erdőszélre, és még sétálgattunk. És hogy így a férjembe kapaszkodtam, ő megtartott engem, és akkor így egyszerűen csak behúnytam a szememet, és így ringattam a csípőmet, és elkezdtek a számom olyan hangok kijönni, amiket nem tudtam, hogy ki tudok adni. Vagy hogy létezik az, hogy én ilyen hangokat adjak ki, mert hogy a 2 kórházi szülésemnél csöndben voltam. Tehát, hogy nagyon benne volt az, hogy ott viselkedni kell. Idő után úgy visszaértünk a házhoz, és akkor itt a dúlám azért látta már rajtam, hogy mi van, úgyhogy akcióba lépett, és akkor elkezdtem masszírozni a hátamat, meg a keresztcsontomat, meg megtartott, meg adtak, amikor már térdeltem, adtak a lábam alá párnákat, és hogy utólag a férjem ezt úgy apostrofálta, hogy hát ez egy wellness szülés volt. És hogy tényleg, tehát hogy még kentek nekem nutellás kenyeret, meg szóval, hogy ettem, ittam, jól voltunk, de azért azt már nagyon éreztem, hogy ez most már így a vége. Teletöltötték nekem a kádat, volt egy szép nagy kádunk, letöltötték, és akkor ott beszálltam. És emlékszem rá, hogy ott így 4 kézláb voltam, így ringattam magamat, kérdezte a dúlám tőlem, hogy vagyok, és mondtam, hogy jól vagyok, de hogy egy félelmem van, hogy szét fogok szakadni. És akkor ő ott így fogta az illóolajait, és egy ilyen nagyon pici tejszínnel feloldott ilang-ilang illóolajat rakott a vízbe, meg pici rózsát, és akkor ilyen fantasztikus illat lett a fürdőszobában. És én ott így hirtelen azt éreztem, hogy így átment az egész tolófájásokba ott azonnal. Bábák jöttek, letérdeltek a kád mellé, történt még egy utolsó szívhanghallgatás, és tulajdonképpen minden tudatos nyomás nélkül a lányom az így becsusszant a kádba. Nagyon, nagyon döbbenetes élmény volt, mert hogy nem, az előző 2 szülésemnél azért meg kellett dolgozni kitolás közben. Tehát, és most tulajdonképpen ez nem volt tudatos. Tehát egyszerűen olyan volt, mint hogy egy ilyen meleg illatos burokban lennék, ott volt mindenki, aki szeret engem, amikor gondoskodott ott rólam, és a lányom az egyszerűen csak így így beleszületett a kádba. Ami hát azért nem azt mondom, hogy teljesen fájdalommentes volt, de így, tehát olyan volt, mintha így atomjaira esett volna szét minden ott hirtelenjében, és csak így 4 kézláb voltam, vagy olyan félig guggoló helyzetben a kádban, hogy megfogták, és így előre adták nekem. És az ami leírhatatlan érzés volt, hogy egy újszülött gyermek, akit ugye tulajdonképpen volt már 3 gyermekem, de soha nem tartottam éppen megszületett gyermeket a kezemben, hogy odaadták, hogy megkaphattam. És hogy magzatmázas volt, és lila, de hogy lélegzett, tehát jól volt, minden rendben volt, és hogy így emlékszem, hogy én sokban voltam, tehát hogy ott ültem a kádban, és így tartottam a gyermekemet, és így azt éreztem, hogy így hol vagyok? Ez most mi volt? És így ott voltam, és hogy ott nem is sírt nagyon, tehát ilyen félhomály volt, meg illat volt, meg csönd volt, mindenki csöndben volt körülöttem, mosolyogtak. És ez az egész más minőség, mint ami eddig. Még a kádban megszeretett a mélepény, azt berakták egy tálba,
És a férjem megfogta a babát, és utána én saját lábamon kimásztam a kádból, és átmentem a hálószobánkba, ahol is megkaptam azonnal újra a babát a mellkasomra, bebugyoláltak minket, betakargattak, megnézték, hogy a kicsi jól van-e. Ugye a köldögzsinót még ugye nem vágják el ilyenkor, ott volt mellettünk a mélepény egy tálban, és aztán utána így megkérdezték, hogy szeretnék-e enni, inni, hoztak nekem enni, inni, és én pedig ott feküdtem az ágyban, és ezen gondolkoztam, hogy hát megszületett a 4. gyermekem, és ilyen tök jól vagyok. Fantasztikus. Így utólag belegondolva, hogy volt 3 gyermekem, és nem tudtam, hogy néz ki egy mélepény. És most ugye ez látszott már. Szóval, hogy úgy az egész valahogy úgy olyan, az egész a maga teljességében ott volt mellettem. A gyermek és a zsinór és a lepény, és egyszerűen csak néztük egymást, és gyönyörködtünk egymásban, és megcsinálták az adminisztrációt, megnézték a gátamat, egy pici horzsolás lett, azt mondták, hogy erre adhatnak egy öltést, de nem muszáj. Mondtam, hogy én köszönöm, nem kérek. Úgyhogy igen, szóval hogy ez az a szülés, ez a 4. szülés, vagyis hát a 4. gyermek 3. szülés, ami egy olyan fajta lelki és testi csúcsélmény, ami után már nem voltam ugyanaz a nő, aki előtte voltam. És egyébként a férjem sem volt ugyanaz, aki előtte volt, és a gyerekeim sem, mert az idősebb gyermekeim ugye hazajöttek, és akkor ugye láthatták a 2 órás testvérüket, és emlékszem rá, hogy oda feküdt a 2 ikerlányom az ágyra mellénk, és ott puszilgatták a babát, meg puszilgattak engem is, és hogy így éreztem, hogy itt valami így nagyon így gyógyul, egyé válik, nincs jó szavam rá. Szóval azt hiszem, hogy mindannyiunkat gyógyított. Nem akartam sírni.